A rendőrség tavalyi tevékenységéről adott számot Kerti István kecskeméti rendőrkapitány. A beszámolót követően leköszönt, ugyanis nyugdíj előtti rendelkezési állományba vonul. Június 1-ével Timafalvi László ezredes veszi át a tisztséget, aki terveiről is beszámolt a mai közgyűlésen. Indul a nyár, egyre többen lesznek a közterületen, és nekünk nagyon fontos a közterületi jelenlét, amit szeretnék megerősíteni. Ezekben az első lépéseket bár még csak a háttérben elkezdtem, hiszen a városi rendészettel közös szolgálatot terveztünk már a következő hónaptól. Én igazából nem szeretek semmit halogatni, tehát gyors intézkedéseket fogok hozni, ez biztos Kecskemét vonatkozásában. A toborzási tevékenységet egy toborzóiroda létrehozásával szeretnék kiszélesíteni. A közgyűlésen Gulyás Zsolt, a Bács-Kiskun vármegyei rendőrfőkapitányság vezetője is felszólalt. A látható rendőrség, ez az én álmom, hogy a lakosok nem rendőrautóra kíváncsiak, hanem látható rendőrökre. Én remélem, hogy ezt érzékelik, hiszen a megyében ezt igyekszünk megvalósítani, hogy a kollégáink láthatóak legyenek, jelen legyenek a közterületeken, és dolgozzanak, intézkedéseket foganatosítsanak, és legyenek aktívak. Törekszünk arra, hogy ha már egyszer bekövetkezett egy bűncselekmény, akkor minél gyorsabban felderítsük ezeket a bűncselekményeket. A kábítószer terjesztők elfogásában már vannak előrelépések. A rendőrfőkapitány elmondta, a drogfogyasztóvá válás visszaszorítása közös feladat. Gulyás Zsolt azt is bejelentette, hogy tegnap megalakult a Bács-Kiskun vármegyei bűnmegelőzési tanács, melynek tagjai az áldozattá válás megakadályozásán dolgoznak a jövőben. A főkapitány hangsúlyozta, mivel a legtöbb halálos baleset a mi vármegyénkben történt tavaly, ezért a közlekedés biztonsággal kiemelten foglalkoznak a hatóság munkatársai.